Várjál! Sziasztok, Sülyök Ferike vagyok, 2500 km komon vagyok. Sziasztok, Sülyök Ferike 500. Sziasztok, Sülyök Ferike 500 az vagyok. Na, trükköket fogok, vagyis, hogy mondjam, Foci trükkök, Ferike. Foci trükköt fogok bemutatni. Itt vagyok én, a Zonaka tesója. Iratkozzatok fel, ha tetszik a videóm. Krisztián Görcsi vagyok amúgy. Geometridásos videók, minden lesz majd. Nem csak geometridás, hanem több játékról. Akkor kezdjük is a Sülyök Ferike 500 videóját, ő csak most kezdi a videózást. Na, sziasztok, akkor mehet. Ferike, most mit fogsz bemutatni nekünk? Hát egy cselt. Akkor cselt. Bicikli cselt. Bicikli csel. Oké. És ott lenne a csapattársa, már passzolnál is. Oké, most akkor eljövök nektek egy trükkel. A labdát videóz. Most lövök Egyet nektek. Most lövök én is nektek egyet, jó? És a petárdó végére. Sziasztok!